sem biztos, hogy bírja ez a francia válogatott az őrlődést a magyar csapat ellen, mert most lehet látni már például ennek a támadásnak a befejezésénél, hogy nem annyira pattogós a franciák játéka, mint az első két negyedben. Nincs az a frissesség, viszont magyar emberelőny van. Varga Dániel, gól! 9-4. Ez csak a harmadik negyed, és abban is hátra van 41 másodperc, de azért ez eldőlni látszik ez a meccs. És ha már említettem ezt a magyar-kazak meccset a világbajnokságról, ott a második negyedben nyílt ki a gólzsák, és jött az a bizonyos 7-1, most egy negyeddel később a harmadik gólja Varga Dánielnek ezen a mérkőzésen, a magyar válogatottnak pedig a 9. és negyeden belül 5-1.